Sziasztok! A mai állatunk igencsak érdekes kategóriába tartozik. Az ember macskafélének nézné, de tulajdonképpen nem az, hanem cibetmacskaféle. Na de nem ilyen egyszerű, mert nem a cibetmacskafélék családjába tartozik. A fossa, tudományos nevén Cryptoprocta ferox az emlősök osztályába, a ragadozók rendjébe és a madagaszkári cibetmacskafélék családjába tartozik, a nemének az egyetlen élő faja és Madagaszkár legnagyobb ragadozó állata. Érdekesség, hogy a macska alkatóak osztályán belül külön családot alkotnak a madagaszkári cibetmacskafélék, külön a cibetmacskaféléktől, és ebbe a családjába 7 nem és 9 élő faj tartozik. A genetikai vizsgálatok azt mutatják, hogy ez a család monofiletikus leszármazású, ami azt jelenti, hogy minden fajnak egyetlen ősre vezethető vissza a genetikája. A fossa legközelebbi rokona a madagaszkári cibetmacska, más néven Phanalocca, de Madagaszkár második legnagyobb ragadozójával, a falanukkal való rokonsága még nem tisztázott. Egy másik közeli rokona lehetett a madagaszkári óriásfossa, de az kihalt a 15. században, amikor a fehér emberek is megérkeztek a szigetre. Madagaszkár amúgy nagyjából 1,5 évvel ezelőtt kezdett benépesülni, valamikor az első évezred közepén érkeztek ide az indonéziai Borneó irányából a malájok és az afrikai kontinensről a bantu népek. Az ezekből kialakult népesség neve a malgasz. Amint a fossa családneve is mutatja, ezek az állatok mind Madagaszkáron honosak. A fossa megtalálható egészen 2000 méteres magasságig. A nőstény hossza 65-70 cm, míg a hímé 75-80, a farkuk pedig ráadásként megduplázza a hosszukat, vagyis 70-90 cm között lehet. A nőstények 5-7 kg közöttire nőnek, míg a hímek 6-10 kg közöttire. Északon és keleten kisebbek az egyedek, míg nyugaton és délen nagyobbak. Kinézetük átmenet a macskák és a cibetmacskák között. Mivel nagyon hasonlítanak a macskákhoz, ezért eleinte a macskafélékhez sorolták a fosszát is, viszont későbbi vizsgálatok alapján átsorolták a cibetmacskákhoz. Majd miután megjelent a gének feltérképezésének a lehetősége, áthelyezték őket az újonnan létrehozott madagaszkári cibetmacskafélékhez. A faj nagyon elterjedt, csak Madagaszkár középső hegyvidékein nem található meg, de a populáció sűrűség általában alacsony. Kizárólag erdős élőhelyen látható, és aktívan vadászik nappal és éjszaka is. A madagaszkári ragadozók között a fosszának van a legnagyobb földrajzi elterjedési területe. Megtalálható mindenféle erdőtípusban, de érthető módon előnyben részesíti az érintetlen erdőket, és gyakoribb a nedves, mint a száraz erdőségekben. Szaglása, látása és hallása kiváló. Robusztus állat és a fogságban élő egyedek között ritka a betegség. Teste karcsú és izmos, mintha a puma kicsinyített változata lenne, de a feje mongoose-szerű. Hosszabb, mint a macskáé, fülei lekerekítettek. Egyszínű, vörhelyes szőre rövid, egyenes, viszonylag sűrű, a hátán sötétebb, mint a hasán, lábai pedig rövidek, 15 cm-esek. Számos fizikai jellemzője mutatja, hogy a fákon való mászáshoz alkalmazkodott, ahol hosszú farkával egyensúlyoz, karmai pedig félig visszahúzhatóak. Talpa szőrtelen és párnázott, bokái rugalmasak, és a fákra fel és le is fejjel előre mászik, és könnyedén ugrál a fák között, és hátsó lábaival kapaszkodva még csüngeni is tud. Területvédő állat, a teritoriumot az illatmirigyeinek váladékával jelöli meg. Több illatmirigye is van. A teritorium nagysága a táplálék elérhetőségétől függ. Madagaszkár 8 endemikus húsevő állatainak az egyike, és Madagaszkár állatfajainak 90%-a endemikus faj, vagyis kizárólag Madagaszkáron található meg. Táplálékának több mint 50%-a makikból, a szigeten megtalálható őshonos főemlősökből áll.
Rovarevő tanrekfélék, rákcsálók, gyíkok, madarak és más állatok is szerepelnek az étlapján. Madagaszkáron ez az egyetlen faj, amely bármelyik makifélét meg tudja fogni, még azt is, amelyiknek a súlya eléri a fossza súlyának 90%-át. Van olyan környék, ahol a makifélékre specializálódott fosszák élnek, és van olyan, ahol a táplálékforrásuk változatosabb. A fossa különleges jellemzője a szaporító szerve, amely egy nagy keverék a macskák, a cibetmacskák és a hiénafélék között. Annyit mondok csak, hogy mindkét nemnek tüskés, a hiénához is hasonlító szaporító szerve, és tovább nem is részletezem, mindenkinek meghagyom a lehetőséget, hogy utána nézzen, amennyiben kíváncsi rá. Összességében a fossa 3 másik ragadozóféle család jellemzőivel is rendelkezik, legalábbis részlegesen. Hasonlít a monguszfélék családjához, a macskafélék családjához és a cibetmacskafélék családjához is. Emiatt a tudósok a 3 közötti külön családba sorolják. Magányos állat, amely nappal és éjszaka egyaránt aktív, az aktivitási csúcsok kora reggel, késő délután és késő este vannak. Általában nem alszik kétszer egy helyen, kivéve a kölyköket nevelő nőstényeket, amelyek a nevelési időszak alatt visszatérnek ugyanabba az óduba. A megfigyelt területeken a hímfossa territóriuma nagyjából 26 négyzetkilométer volt, míg a nőstényeki ennek fele, 13 négyzetkilométer, de ezek között volt átfedés is, inkább a hímek között. A nőstények területei általában elkülönültek egymástól. A száraz évszakban a területek valamennyire megnövekedtek. Ezeken a területeken általában 2 és 5 kilométer között mozognak egy nap alatt, de volt olyan rádiógalléros fossa is, amely egyenes vonalban 16 óra alatt megtett egy 7 kilométeres útvonalat is. Az állatsűrűség változik területenként, például a sziget nyugati oldalán levő Kirindi erdőben 3,6 és 4 kilométer körüli egy fossa területe. Ahhoz képest, hogy általában magányos állat, 2009-ben megfigyeltek 3 fosszát, amelyik 45 percen keresztül együtt vadászott egy vöró szifaka egyedre, ami egy makiféle, majd a végén a zsákmányt is elosztották. Kommunikációjuk hangokból és vizuális jelzésekből áll. A hangok közé tartozik a dorombolás, fenyegető és félelemkiáltások is. Más fosszákat hosszú hangos sírásszerű hanggal hívnak magukhoz. A nőstények párzás közben nyávognak, míg a hímek sóhajtoznak, amikor találnak maguknak egy nőstényt. Arc és testkifejezéseik jelentése még nem megfejtett. Agresszivitásuk párzási időszakban szeptember-október között jelentkezik, amikor a hímek harcolnak a fogékony nőstényekért. Ilyenkor a nőstény kiválaszt magának egy fát, ahová egy héten át hívja a hímeket hangos sírásával, vagyis sír egy hím után. Erre a sírásra a lovagias hímek összegyűlnek, majd egymással megküzdenek, amolyan lovagi torna lehet ez, majd a nőstény több hímnek is beadja a derekát. A párzás akrobatikája legtöbbször egy vastagabb ágon történik, de nem kizárt a földön történő párzás sem. A vemhesség körülbelül 90 napig tart, és utána a nőstény 2 és 4 közötti, nagyjából 10 dekás kölyöknek ad életet. Az utódok vakon születnek, és szemük csak a 15. nap után nyílik ki, és 15-20 hónapos korukig maradnak az anyjukkal, de felnőtt méretüket csak 4 éves korukra érik el. Fogságban megérhetik a 20 éves kort is. A Természetvédelmi Világszövetség becslései szerint 2500 körüli fossa élhet szabadon, emiatt a sebezhető kategóriában van. Mivel házi állatokat is zsákmányol, ezért vadásznak rá, ugyanakkor az élőhelyeinek a pusztulása is csökkenti az egyedszámát. Madagaszkár csúcsragadozójaként fontos szerepe van sok faj létszámának a szabályozásában.
Állatkertekben nagyjából 100 egyede él világszerte, 33 állatkertben, amelyből kb. 60 egyed Európában. És a szaporítási programot megnehezíti az, hogy a legtöbb fogságban élő egyed kevés egyedtől származik, ezért nagy a beltenyészés esélye. Nehezen tartható és szigorúan csak egy egyedet lehet tartani a kifutóban. A játékban is csak a párzás lehetősége miatt lehet 2, mivel fajtársaira is veszélyes. Magyarországon a Szegedi Vadasparkban láthatunk fosszát, ahol hosszú távon szaporítani is szeretnék Madagaszkár legnagyobb ragadozóját. Ennyit a mai állatunkról, a fosszáról. Remélem, hogy tetszett a videó. Amennyiben tetszett, nyomd meg a lájkot, hogy segíts eljuttatni a videót másokhoz is. A Planet Zoo-sok esetében különösen remélem, hogy tetszett a kifutó is, ahol próbáltam minden faj számára biztonságosan megteremteni az otthonához közel álló élőhelyet. Ne feledd, te is megoszthatsz másokkal állatkerti fotókat, legyen az élő vagy Planet Zoo-beli, ha csatlakozol a Discordhoz. A meghívót a leírásban vagy a csatornám hivatkozásai között találhatod. Köszönöm, hogy megnézted, legyen szép napod! Riszáljad így is, úgy is!